És jöjjön Zsófi. Minden nap virágok gumi, add meg nekem, uram, annyiféle ízben kérem, hogy nincs is annyi ujjam. Engem nem érdekel csak az, hogy mekkorára fújjam. Csámcsogok és kiköpök, csak a hajamban egy túrjam. Lazulj el, bonts ki, tedd a számba, majd én nagyra fújjam. Érezd, élvezd, csámcsognak élvezd. Vékony, vastag, engedett hasság. Fehér, fekete, gyerünk most a rágógumi. Zsófika házban, így aztán rágógumi. Most a fiú, most a lányok, most csak Zsófika. Rágógumi, és most mindenki. Elrágódom az életemnek, arról minden tudok. Az ebbennél kezdőd, és a végén oda jutott. Nem számít, hogy mi történt, csak hogy mennyit rágtál el. Az élet kemény harcol, de néha nyelni kell. Lazulj el, bonts ki, tedd a számba, majd én nagyra fújom. Érezd, élvezd, csámcsognak jelez. Vékony, vastag, engedett hasság. Köszönjük szépen, Zsófi, neked! Fantasztikus, ezt még én is meg tudném regélni, rágógumi. Ennyi volt már a neked való, nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottak. Zsófi produkcióját láthatták tehát. Holnap ismét én várom önöket, este 19 órakor összefoglaló, 23 órakor pedig belevaló világ viszontlátásra. Almás, szempres, megyes. Ólásmentes, profi vagy gyerekes. Citrus, dinny és banán, szedres. Klasszikus vagy vegyes.